Ám Simon Katalin, Nyuszi legyőzi rettenetes félelmét. Holcsugár nem unatkozott egy pillanatig se. Amint anyja a hold útjára engedte, meggyújtotta a fényszóróját, intett pár lézengő csillagnak, hogy kövessék, és elindult kóborolni. Kíváncsi természete volt, szeretett volna tudni egyet s mást az éjszaka világáról. Fényt árasztott, amerre járt, persze nem olyan nappali fényt, mint a napsugári, de elegendőt ahhoz, hogy ne botladozzon a tejúton, hogy kikerülhesse a göncölszekeret, hogy észrevegye a fiastyúkat és megszámolhassa annak fiait. Átsuhant egy-két kötekedő felhő mögött, akik útját állták, és ha nagyon elfáradt, elmerült egy kis frissítő füldőre az ég tengerében. Aztán elindult, és meg nem állt hajnalig. Így történt ezen a vizeket dermesztő januári éjszakán is. Miután számba vette égi ismerőseit, elidőzött egy keveset anyja udvarában, majd úgy gondolta, letekint a földi világra, szór egy kis fényt az éjszakába. Amint suhant az égen, Sötét ablakokon világított be, Bámulta a városok falvak utcáin Tova különös fényeket. De ebben nem lehetett túl nagy örömét. Barátra vágyott, akivel játszhatna, Tovább suhant hát a nagy ezüstös erdő felé, Égigírű fákat látott, meg bokrokat, Odukba is bekukkantott, Ahol madárkák bújtak egymáshoz A téli éjszaka hidegében. Egy falágon fácán család tanyázott. A kakas kinyitotta szemét, rápillantott horsugára, látta, hogy nincs semmi baj, és tovább aludt. De nem túl mélyen, hogy első lehessen, aki felébred veszély esetén. Holtsugárnak nagyon tetszett, amit látott. Megjegyzett mindent, amit tudni illik a téli erdőről, aztán tovább indult. Társat keresett, akivel a fák között kergetőzhetne a csillogó fehérségben, de nem talált egy árva lelket se, aki ébren lett volna elfáradt, megpihent egy magyaró bokor ágán. Amint ott ült, üldögélt, látja, hogy a fák közül egy csillogó tisztás közepébe ugrik, egy hosszú fülű szörkomolyak. Ott terem egy vadseresznyefa mellett, és tüstént rágni kezdi annak törzsét. Olyan fehér volt a kis szőrös, hogy alig látszott ki a hóból, csak a szeme csillogása jelezte, hogy ott van. – Néni, hisz ez egy nyúl? – örvendezett a holtsugár. – Ő lesz az én játszótársam. – és már nyújtózott is feléje. Nyúsz éppen befejezte az éjféli lakmározást, és már ugrált volna vissza búvóhelyére, amikor közvetlen maga előtt a havon megpillantott egy hosszú fülű szörnyeteget. Nem lenne Nyuszi a neve, ha ámulatában nem kapott volna szörnyű szívdobogást, ilyetében ugrani is elfelejtett. Akkor egy kedvesen suttogó hang szólította. – Szia, nyulacska, gyere velem játszani! – nem megyek, mert nem ismerlek makogta fogvacogva Nyuszi. Én holtsugár sugár vagyok, ne félj tőlem. – Nem bántalak. Ho hol vagy? N nem látlak. Itt vagyok körülötted, mindenütt. Gyere, ugráljunk, bújocskázunk, táncoljunk. Szegény nyuszéka a ment volna is, meg nem is. Mit évő legyen? Ha megtalál mozdulni, akkor jaj, a sötét egy nyomban ráugrik. Végül erőt vett magán, és döntött. Azért is megmutatom, hogy nem félek. Hopp! Ugrott egyet a furcsa teremtmény felé, de annak eszeágában se volt onnan félreállni. Elkergetleként a fülű erdők szörnye, villogtatta első fogait. Hopp! Hopp! Kettőt ugrott, de hiába, a másik nem hátrált előle. Ahó, nyuszi, erre gyere, fogjál meg, kapjál el! Suttogta ismét a huncut holtsugár. Nem, nem megy! nyögte kínosan a remegő nyuszi. Miért? Az előbb láttam, mekkorákat ugrottál. Ugrottam, hogy ne ugrottam volna. Senki se ugrik hosszabbat, mint én itt a vadomban. Kapta vissza hangját a nyuszi a dicsérettől. Akkor mond már ki, hogy mi a baj. Hát az a szörnyetek mi mindig utamat állja, vacogta ismét a nyuszi. Én nem látok senkit, aki utadat állná, bátorította holcsugár Csitt, ne, ne ki, a még meg meghallja. Nyuszika, én előtted nem látok mást, csak az árnyékodat, suttogta a pajkos holtsugár, csak nem ijedtél meg a saját árnyékodtól. Nem, én nem is féltem, de mi, miért olyan hosszú a füle? Hát azért, mert a nyulak füle hosszú, mozgass csak a füledet. A nyuszik is érettekbe bár, de mozgatta a fülét, és akkor az árnyék füle is mozgott. Jé, Bámult nagyot a kis tapsi füles, és örömében újra és újra mozgatta a fülét, majd ugrott előre, ugrott hátra, körbe-körbe, és árnyéka a havon vele együtt ugrált. Holt fény boldogan követte minden mozdulatát, és hívta a csillagokat együtt örüljenek a nyuszival. Aki egy icipicit szégyelte tudatlanságát, de mit tehetett volna? Neki eddig nem mondták, hogy mindenkinek van árnyéka, amitől nem kell félnie. Főleg azért pirult el a fülehegye, mert fogalmasa volt arról, hogy az ő füle is hosszú, mint a többi nyúli. De hát ő még olyan nagyon fiatal, és még soha nem nézett tükörbe. Holtfény örült, hogy segíthetett új pajtásának legyőzni írtó nagy félelmét. Elbúcsúzott tőle, mert már virradt, és anyukája hazahívta. Megígérte, hogy újra eljön, amikor csak teheti. Azóta, holdfényes téli éjszakákon, a csillogó erdei tisztáson, boldogan együtt játszik a holdsugárral, a bátor nyuszika és hűséges árnyéka.